Ózsás József vagyok, az Eszkrím Digitál riportere, és szeretnék ügyes riporter lenni. Most kezdtem a riporterséget. Tovább még milyen szöveg van még? Ja, és egy doboz cipőfűzőt hoztam magammal, mert mindig bajba vagyok a cipőfűzőkkel, mindig elhagyom őket. Sőt, raktapaszt is hoztam magammal, biztosításképpen, mert mindig történik velem valami, megvágom a kezembe, stb. Ilyen dolgok. Akkor utána készítettem magamnak online egy fényképet, azt közé tettem. A másik melyik lassabb? Akkor, mi az a másik? Az a lenti. Selfie. Amikor saját magad fotózza le ilyen. Ja, és közben saját magamat fotóztam le, és selfie-ként, és TikTok időm lejárt. Ennyi volt már. Nagyon szépen köszönöm.